Engedjék meg, hogy rövid áttekintést adjak a pályázat írásától a mai ünnepi átadásig. 2008-ban a Földművelésügyi és Vidékfejlesztési Minisztérium az új Magyarország vidékfejlesztési program harmadik tengelyes intézkedésének keretében a gazdaság és a vidéki lakosság számára nyújtott alapszolgáltatásokhoz kapcsolódóan pályázatot hirdetett az integrált közösségi szolgáltató tér cím elnyerésére, vagy ennek birtokában a megvalósítással. Az új Magyarország vidékfejlesztési program harmadik tengelyes intézkedésének célja a vidéki lakosság megtartása érdekében a helyben elérhető alapszolgáltatások körének bővítése, minőségének és hozzáférhetőségének javítása, több funkciós szolgáltató központok létrehozásával, többnyire kihasználatlan épületek felújítása és műszaki korszerűsítése révén. Kiírás követően képviselőtestületünk döntött a pályázaton történő részvételen, mivel a régi iskola és a hozzátartozó szolgálati lakás a feltételeknek megfelelt, felújítását amúgy is évek óta terveztük, és több irányba megyei, illetve regionális pályázatokon próbálkoztunk, sajnos sikertelenül. Döntés követően megbíztuk a Elkodex PT-t, készítse el a pályázatunkat, ennek benyújtási határideje 2008. október 31-e volt. 2009. június 4-én kaptuk készhez az IKSZT cím birtokossági határozatot, ez év 10. október 14-ig kellett elkészíteni, illetve benyújtani a komplex pályázatot, amely magába foglalta a beruházásra, az eszköz beszerzése, valamint a működtetésre vonatkozó elképzeléseket. Az épület funkciójához való átalakításnak terveit Fúrér Attila készítette. Pályázat elbírálásának pozitív eredményéről 2010. április 9-én kaptuk meg a támogatói határozatot, mely 46.120.235 forintról szólt. Ezen összeg a következőképpen oszlik meg a korábban említett 3-as tagoltság függvényében. Első az épület összes felújítására és a hozzátartozó kisléptékű infrastruktúra fejlesztésére 32.464.078 forintot, második az eszközök beszerzésére 5.061.117 forintot, harmadik pedig a működtetéssel, amit 3 évre lehet igényelni, degresszív módon csökkentve 6,5 millió forintot. Megbíztuk a Kanizseber Kft. A közbeszerzés lefolytatásával, valamint a műszaki ellenőrzéssel és lebonyolítással. 2010. december 14-én a fenti cég elindította a közbeszerzést. 2011. február 25-én megtörtént a kivitelező kiválasztása, 3 pályázó közül a Kozóbau Kft. Adta a legkedvezőbb árajánlatot. 2011. március 21-én megtörtént a munkaterület átadása, ezért június 31-én az építési beruházás kifizetett részszámlájára nyújtottunk be kifizetési kérelmet, majd 2012. január 10-i átadását követően, ezért január 31-én az építési rész végszámlája, valamint az eszközbeszerzések számlája alapján benyújtásra került az utolsó kifizetési kérelem MVA-hoz. Értelemszerűen a szükséges önerőt a felújítás és az eszközök összegének áfa tartalmát az önkormányzat hitelből finanszírozta. Itt azért elmondanám, mert fontosnak tartom, időközben számlavezető bankunk épp az első részszámla kifizetésének időpontjában tájékoztatott bennünket, hogy sajnos az önkormányzatok bizonytalan helyzete, illetve a törvényváltozások miatt nem áll módjába a hitelt folyósítani az önkormányzatok részére, így pénzintézetet kellett váltanunk, amivel szerencsére a Paki Takarék Szövetkezetben partnerre találtunk és tudtuk folytatni a beruházást. A beruházás során felújításra került az épület tetőszerkezete, sor került a nyilázárók cseréjére, külső hőszigeteléssel, fűtés korszerűsítésére, vizesblokk felújítására, mozgáskorlátozotti WC kialakítására és akadálymentesítésre, folyosó recepció és olvasósorok, valamint ruhatár került kialakításra. Volt szolgálati lakás helyén pedig különböző irodák, adattároló helyiség és
konyhai részleg kapott helyet, melyeknek teljes belső tere és felújításra kerültek. Támogatásból szereztünk be irodabútorokat, irodaasztalokat, irodaszekrényeket, éttermi asztalokat, székeket, foteleket, dohányzóasztalokat, paravánokat, virágtartókat, számítástechnikai eszközöket, asztali számítógépeket, webkamerával, fejhallgatóval, laptopot, multifunkcionális nyomtatókat, szórakoztató elektronikai eszközök közül hátul látható egy 3D-s smart alapú LED-es televízió, 3D-s Blu-ray lejátszó, 5.1-es hangrendszerrel, projektor, kivetítővászonnal, épp használatban lévő erősítő végfokkal, 2 hangfallal, hangfalállvánnyal, mikrofonálvánnyal, fényképezőgép, és akkor néhány feltéri játékot is hadd említsek, csocsóasztalt sikerült beszereznünk ezen pályázatok kapcsán, dartsot, illetve 8 személyes pókerasztalt kártyával, zsetonokkal. Az épület keleti oldalán került elhelyezésre kerékpár, illetve a babakocsi tároló, udvaron pedig a kapott támogatásból egy többfunkciós játszótéri eszköz, 3 darab sörpad, 3 darab pad, és 3 darab hulladékgyűjtő és egy információs tábla került kihelyezésre. Szeretném tájékoztatásul megosztani önökkel, hogy az IKST Magyarország megújulásának részeként az egyik legjelentősebb közművelődési beruházásai. Ezt már államtitkár úr említette, hogy országosan 653 sikeres IKST pályázat valósul meg, itt 27 milliárd forintból. Az IKST egyik legfontosabb funkciója, hogy az embereknek helyet biztosítsanak, ahol találkozhatnak egymással, és ezek a terek túl azon, hogy információt szolgáltatnak a 21. századnak megfelelő eszközökkel, erősíthetik az összefogást, az együttműködést helyben, de reményeink szerint a település határain túl is. Ezek a terek találkozópontként szolgálhatnak generációk között is, hisz a fiatalok például internetet taníthatják az idősek pedig azokat a hagyományokat adhatják át, amelyekért valójában érdemes és jó falun, akár magyar szertehelyen élni. A cél az, hogy az előre tervezett rendszerek és eseti programok színvonalas kikapcsolódási lehetőséget biztosítsanak minden betérőnek. Ehhez kívánok én mindannyiunknak ezen falak között színes, tartalmas, érdekes előadásokat, különböző szerveződéseket, klubok alakulását, sok-sok hasznos idő eltöltését, és ezzel együtt megköszönöm figyelmüket.